Köszönjük, akik fiatalok és társulnak, nyilván nem tudom milyen fajta suliba jártok, hogy mikor kezdődik a suli, esetleg ha fiatalabbak vagytok, ezért van szükség részben azért idősebb tagokra is, szóval is leginkább lányokat persze. Az már egyébként visszatérve teória, hogy valójában az ilyen személyeknél szerintem egyébként nem ajánlják fel azt, hogy legyen gyereke hamarabb, mert nyilván az, amikor valaki küzd egy dologgal itt szervezetbe, akkor szerintem nem biztos lehetséges, hogy örökbe fogad gyerekeket, vagy esetlegesen szerintem inkább ez lesz itt, bár lehetséges, hogy valakinek korán volt egy gyereke, és amúgy az még szomorúbb egyébként nem is olyan jó sztori, hogyha valaki mondjuk hamar vállal egy gyereket, és akkor így sajnálatosan nem tudja már felnevelni. Szerintem ez kevesebb. Van ilyen. Na mindegy, nagyon köszönöm, hogy végighallgattátok. Nyilván van már ez a szomorú rész is mindenkiről, főleg egy szintig igazából nem akarunk nagyon fájdalmakat okozni, meg így belemenni, de megpróbáltunk, amennyire ismertük, így emlékezni meg minden. Szóval nagyon köszönöm a figyelmet.